Szia! Ha eladnád vagy továbbadnád a régi iPhone készülékedet, ezeket a lépéseket feltétlenül tedd meg előtte. Győződj meg róla, hogy készült biztonsági mentés az iCloud-ra, abban az esetben, hogyha ezeket az adatokat egy új telefonon is szeretnéd használni. Hogyha nem készült mentés vagy nem elég friss, akkor készíts egy frisset, és győződj meg arról is, hogy milyen applikációknál van bekapcsolva a mentés. Mi az, amire szükséged lehet, és mi az, amire nem. Miután elkészült az új mentés, lépjünk vissza a beállítások, általános beállítások, és legalól az alaphelyzet beállítás, és a második menüt innen az összes tartalom beállítás törlése. Mivel hogy már készítettünk biztonsági mentést, válasszuk a törlés most funkciót, adjuk meg a jelkódot, a biztonsági kódot, hogyha adtunk ilyent, utána iPhone törlése és az iCloud jelszavunkat. Ezután a telefon újraindul, és törölni fog mindent. Azt javasolnám, hogy tegyünk bele egy SIM-kártyát, és aktiváljuk a telefont, mivel hogyha bárki megvenné és meg szeretne nézni, az mindenképp a menübe fog mászkálni, és nem csak egy almás logót szeretne látni. Válasszuk ki a kívánt nyelvet, válasszuk a manuális beállítást, majd csatlakozzunk a Wi-Fi-re. Az új lenyomat használatának és a jelkódnak a mellőzését válasszuk, hogy ne legyen semmiféle korlátozás a telefonon, majd beállítás új iPhone-ként, és itt is hagyjuk ki a bejelentkezést, ne jelentkezzünk be iCloud-ba. Így egy teljesen új és tiszta telefont kapunk, amin semmiféle korlátozás nincs, és semmiféle adatunk nincs már rajta. Így a telefon aktiválva lesz, de nem lesznek rajta az adataink, ki lehet próbálni minden funkcióját, így könnyebb eladni vagy oda ajándékozni. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozz fel, nyomj egy lájkot és találkozunk legközelebb. Hello, hello!